Igen, Urunk, Te itt jársz közel, itt vagy közel hozzánk. És neked erős a szavad, erős, sziklazúzó pöröly a Te beszéded. Urunk, kérünk, hogy küld ki a Te beszédedet a mai nap, a mai este. Áradj ki közöttünk, Szent Szellem, és kérünk, hogy a Te akaratodat valósítsd meg az életünkbe, mindegyikünknek az életébe. Hogy Urunk, ne a mi akaratunk, ne a saját akaratunk, hanem a Te akaratod legyen meg. És ezért tisztíts meg bennünket, fürdess meg bennünket az igének a fürdőjében. Kérünk Tégedet, hogy sziklazúzó pörölyként rombold le az ellenségnek a magaslatait, erősségeit az életünkbe. Kérünk Tégedet, hogy az ellenség, azt mondtad, hogy egy úton jön ellenünk, de 7 úton fut tőlünk el. És ez legyen meg mindegyikünknek az életébe, hogy akármilyen ellenségekkel van dolgunk, 7 úton fussanak el a Te dicsőségedre. Jézus nevében. Amen. Amen. Halleluja.